Csátok, Robikop vagyok, és majd ágyút fogok bemutatni, ahogy majd ti is simán elkészíthettek. Először is valami blokkal, 2 blokk magasságra és legalább 7 blokk hosszúságra csináljuk meg. Így. Most egy helyet fogunk hagyni, ahol a víz fog folyni, és a másik részét is pedig ugyanúgy megcsináljuk. Utána ezt megcsináltuk, ide középre egy akármilyen lapot fogunk rakni, és innen pedig a víz fog indulni végéből. Miután ezt megcsináltuk, hátrajövünk és egy kis helyet fogunk csinálni, ahogy majd nyilván dolgozunk. Így. Jó. Utána ezt megcsináltuk, az első redstone rakunk, a többihez pedig mindjárt jelző. Kivéve az utolsót, vagyis az utolsó jelenti, ahol lesz oda a redstone fog jönni, és így utána ezen a fején mind redstone, kivéve az utolsóhoz, oda nem rakunk. Ezt például idáig húzzuk, ide egy blokkot, amire egy gombot, és már csak a TNT hiányzik, amit nyilván a kőlap kezdve így berakunk. Így. Utána ezt megcsináltuk a jelzőt, állíthassuk, most nem mondjuk, hogy a legmesszebb, kipróbálhatják, hogy a legjobban. Itt valahogy beállítottam, és ki is lőjük. Hát valahol talált, most nem tudom, azt mondom, a levegőbe, vagy eltalált a falut, nem tudom, megpróbálom is másra beállítani mások között. Így. Most másképpen állítom be, lássuk, hogy ő így. Fú, ez még hátra is kötött. Hát ja, talált. Az első itt, a második pedig azt hiszem itt. Ja. Hát ennyi volt, csátok.